ez a Kisseli Park, ami, illetve ahol volt már téglavető, kőbánya, lőportár, és természetesen itt van a lényeg, a központja, a Kisseli kastély, illetve múzeum, és igen, igen, lesz majd részletesen külön a múzeumról és a kastélyról is, de most csavartunk egyet a dolgon, és ezért jön a Kisseli Park. Óbuda egyik legnagyobb összefüggő zöld területe a Kisseli Múzeum körüli egykori angol park. Ma ez a Kisseli Park. A Kisseli Múzeumnak otthont adó óbudai épület a trinitárius szerzetesek kolostoraként kezdte, volt katonai raktár és hadikórház, majd kastélye alakított át a vagyonos Schmidt Miksa, a legendás meggyilkolt éjszakai pillangó, mágnás Elza szeretője, de erről majd a következő egyhelyben lesz szó. És akkor induljunk el a múzeum bejáratától, de ne befelé, ez majd a következő részben lesz, hanem kifelé a parkba, de hát rögtön itt van a híres sárkányunk, amiről már egy korábbi egyhelyben megemlékeztünk. Valamilyen eddig ismeretlen okból az a három híres sárkány, az egy időben itt tartózkodott a Kisseli Múzeumban, azt hiszem a világháború utáni években, de az még akkor nem múzeum volt, hanem a Schmidt kastély. Ennek a darabnak egyébként már sajnálatos módon hiányoznak a lábai. Hárman voltak összesen, és egy 1953-as fotó szerint még együtt voltak itt, aztán 70-es években már a Vidám Parkba került az elvarázsolt kastély elé, ahol zöld olajfestékkel mázolták le őket. A három öntött vas sárkány valaha a belvárosi kirakodó, ma Széchenyi téren az akadémia előtt együtt állt egy rakparti raktár bejáratát őrizve. Itt a Lánchíd Pesti hídfőjénél épült ki 150 éve a főváros első rakpartja, pontosan rakodópartja. És a Kisseli Múzeum blogja szerint ezek, mármint a sárkányok, elsőre ugyan kerékvetőnek látszottak, de valójában jégtörőnek használták őket a téli járadások idejére. A másik kettő most az állatkert felső bejáratánál áll. Itt van Budapest egyik legrégebbi kálváriája, néhány éven belül lesz 200 éves, ami a valahai templomtól indult, mivel a múzeum az korábban egy kolostor, egy trinitárius kolostor volt, annak a templom épületétől, és ezen végighaladni, ez ma is egy valódi időutazás. Ahogy a Kisseli út, utca neve is mutatja, maga a stáció és a Golgotai sétaút az lent a Bécsi útnál, a mai Margit kórháznál indult, lépcsőzött föl egészen a hegyre. Első lipót akkor adományozta Óbudát Zichy István Veszprém és Vázsonyi várkapitánynak, amikor még Óbudán is török uralom volt. Az zichyiek aztán a török kiűzése után hálaadásként elzarándokoltak az ausztriai Máriacellbe, magyarosan Máriacell, ahonnan magukkal hozták a Máriacelli kegyszobor másolatát. Ezt a Kisseli Madonnát később egy külön kápolnában helyezték el. Környék németajkú lakossága ezt Klein Máriacellnek nevezte, innen ma a Kisseli név. A Kisseli Parkban egyébként a 19. században még élénk bányászat folyt, erre utalnak ezek a völgyszerű gödrök és a dombok. Kissel környéke amúgy is a téglagyártás hazája volt. Az itt kitermelt kisseli agyag olyan jellegzetes volt, hogy létezik egy ilyen geológiai szakkifejezés is. A bányák miatt a 19. században ide jártak az akkori geológusok kutatni, és a magyar őslénytan tudománya is itt fejlődhetett így ki. Volt erre egy kamarai téglavető is, aminek a vállalkozója egy bizonyos Jakob Kunewald volt, aki egy villát építetett itt 1871-ben, és ezt a villát nem máshoz, mint Mátyás királyhoz címezte. Hát ezen az oldalon még vannak mindenféle épületek, talán még őrház is, de valószínűleg ez, amit a hátam mögött van, ez lehetett, ez a valahai Mátyás király villa. A stációsor egy barokk szoborcsoportba a Golgotába torkolik, innen vezet út le a Szentvér kápolnához is. A parkerdőben a szerzetesek, vagy később Schmidt Miksa parkrendezésének már nem láthatóak a nyomai.
különös, elzárt és kétarcú hely, mert egyik oldalán a Doberdó utcai modern házak sorakoznak, de a másik része az olyan, mint egy időkapszula. És azért is érdekes, mert a lenti, a Bécsi útról nyíló Podolin utca, ez egy zsákutca, soha nem ért föl ide, pedig kifejezetten úgy komponálták a Kálváriát, hogy a kettő derékszögbe összeérjen. A másik oldalon a Folyondár utcai vasaspálya kerítése határolja. Egyébként egy ösvényen el lehet innen jutni egészen a Rózsadomb széléig, a Montevideo parkig. Ha viszont lefelé indulunk el, akkor eljutunk egészen az óbudai városi házakig. Talán sokaknak némiképp meglepő lesz, de a két világháború között is épültek lakótelepek, csak kisebbek, mint az, amihez hozzá vagyunk szokva. Különösen az első világháború és Trianon után, amúgy is Berlinben vagy a szociáldemokrata vezetésű Vörös Bécsben is nagy lakású, főleg munkáslakás építések kezdődtek. 1927-ben Budapesten a főváros vezetése 5 bankintézetet bízott meg, összesen 2800 lakás építésével. 1926 és 28 között összesen 33 ilyen épület készült el. Ezek közül egyébként az Óbuda újlaki városi házak volt a legjobb minőségben kivitelezett házcsoport. A konstrukció szerint az építészek választották meg a épületek stílusát, a főváros, az építési költségeket pedig a lakbérekből törlesztette a bankoknál. Öt kislakásos bérház tömbbe áll itt, hogyha a Doberdó utcából besétálunk a központi épülethez, és hogyha ennek a központi épületnek a íves vonalát követjük, akkor elérjünk egészen a Kecske utcáig. Egyébként meglehetősen különös ez a hangulat, a timpanonokkal, görög oszlopokkal, görög szalag díszítéssel, és olykor ilyen furcsa árkádos beugró erkély megoldásokkal. A bejárat mellett vaskos jón oszlopok és a mindenhol görögös szegélydísz, a meander fut végig. A hegylábánál elhelyezkedő telepnek erős hangulata van, nem véletlenül találták meg a filmesek is már korán. És akkor elértünk a sétaút egyik lehetséges végére, a két kerület határára, az ott lent már a második kerület, ez itt a Montevideo utcai sajtóközpont, a HVG épület a hátulról, amit elég ritkán lehet így látni, és hogy újra visszaugorjunk a történelembe, ott egy utcával lejjebb, a Seregély utcában állt valaha a budai hóhér kőbitója, a két kerület határa akkor is valahol itt volt, amikor ez a kőbitó 1699 óta itt állt a nép boldogulására.